Nosza, szép napokat kívánok, újfent jelentkezem egy új videóval. Tegnap az én fülembe is belejutott az a hír, hogy a legendás Orient Express itt állomásozik Budapesten, és hát nem hagyhattam ki. Jó magam még sosem láttam, ugyebár a luxus expresszek legluxusabbikát, mondhatni az expresszek expresszét. Úgyhogy gondoltam egyet, és felöltöztem, és itt vagyok az állomáson, várom a vonatot, amivel a nyugati pályaudvarba fogok majd elmenni, és onnan fogok néhány fényképet, illetve videót csinálni a legendás Expressről. Az Expressről annyit, hogy még annak idején a 19. század vége fele alkotta meg egy belga úriember. Innen is eredhet az, hogy a legelső kocsik oldalán a belga királyi címer díszelget. Aztán még mindig az díszeleg ott, nem tudom pontosan. A Magyar Vasúttörténeti Parknak is egy ugyanilyen kocsia van, étkező kocsia, amit néha be is fognak nosztalgia járatok. Igen. Most már itt van a vonat, majd fogok még jó néhány információval szolgálni Orient Expresszel kapcsolatban. Nosza, megérkeztem a nyugatiba, és én már a vonatból látni véltem, ahogyan az Orient Express egy M41 hörgő mögött várakozik arra, hogy bebocsájtást nyerhessen a Budapest nyugati pályaudvarra. Azt még nem tudom, hogy melyik vágányra fog beérkezni, de most éppenséggel oda igyekszem, hogy megnézzem. Na szóval még egy kis plusz info az Expressek királyáról. Ugyebár ez az Express, ami itt most hozzánk bejött, az a Venice Simplon Orient Express nevet viseli, ami annyit akar, hogy Párizs, Velence és ugye Budapest a fő megállóhelyei. Azt pontosan nem tudom, hogy még melyik városokban áll meg, de azt tudom, hogy Velencében, Párizsban és Budapesten is megáll. Ugyebár, hogyha jól hallottam, akkor 17 kocsiból áll most eme szerelvény, és igen, na nézzük, hogy itt van-e. Na szóval azt még nem írja, hogy melyik, de valamelyik vágányú lesz, aminek mindjárt utána is járok. Nosza, azt nem tudom, hogy hányadik vágányra, de már tudom, hogy melyikre fog beérkezni. Viszonylag sok ember van itt, amit mondhatni nem kéne meglepődni, de azért én meglepődtem. Na, tessék, azért még vannak, akik szeretik ezt az Expresset. Úgyhogy várjuk. Hát 10 perc késésben van a behaladásról, de hát ugye ezt azért elnézhetjük. És várjuk. Ha jól látom, hogy M41-es csörgő fogja behúzni, az már nem biztos, hogy ténylegesen azt fogja, de a vonatból azt láttam, hogy az van ott az elején. Alapjáraton egy Noha talán jobban illett volna hozzá, de már mindegy. Úgy látszik, nem csak én jöttem korabeli ruházban.
beállt a nyugatiba az Express. Hát, uraim, hölgyeim, erre nem lehet mondani. Végülis az Expressek királya az mégiscsak kiérdemelte ennek címet. Haj, be jól lenne egyszer majd ebben utazni. Gyönyörű. És még mindig mekkora nagy az érdeklődés körülötte. Felfogadhatatlan még emberi fejjel is. De ugye Párizsból Velencén keresztül Budapestre jött ide. Ez az Express, ez nem ment el most egészen Isztambulig. Most ez Budapest a végállomása, hogyha jól tudom. Ma pontosan 10 óra 30 perckor fog visszaindulni Párizsba, ahová holnap, azaz 19-én 9 óra 30 percre kelljen megérkezni Párizsba. Ott már ez más kérdés, hogy ténylegesen akkor fog megérkezni. De ennek az Expressnek elnézhetjük. Én szerintem legalábbis. Óra gyönyörű. Akkor lenne már a legjobb, hogyha még belül is meg lehetne nézni. De hát ugye itt a paraván. Sajnos nem lehet bemenni. Gyönyörű. Nagyon szép. Hát igen, ezért megismételtek egy élmény. Itt van egy hely, ahol vége szakad a kordonnak, ott be lehetett menni. Jó, most a kordonon kívül vagyunk, de még innen is nagyon szépen látjuk az Express. Hogy gyönyörű. És erre nem lehet más mondani. Mert nagyon szép. Az emberek így működnek. És tetszik. De hát kinek nem? Ugye? Hát, szép. Hogy a vonatban 19-es kocsiszámmal diszkókocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk önöket. Intercity train not being departs for Szeged-Baja, Zegri, Kecskemét és Budapest. Antigán, Zugló, Főványi. Na még egy utolsó bemutatunk az Express-t, utána már én is megyek haza, mert mit nem mondjak, azért az időjárásra éppen kedvez. Ahhoz kedvez, hogy én így történtek föl, de a napjáraton még mindig hideg van. Kezem az fagy. Fagy lefele. Aztán például ide is ki van írva, hogy Venice szinten Orient Express. Innen is lehet látni azt, hogy melyik fajta Expressen utazhatnak az arra vágyók. És hogyha arrafele még elnézünk előre, akkor még ott is lehet látni, hogy milyen hosszú is ez az Express, pedig alapjáraton még a legelső időkben még csupán 5 darab kocsiból állt. Egy étkező, 2 háló és 2 darab podgyász kocsi. Hát igen. És ezeknek a kocsiknak a nagy része több mint 100 éves. Gyönyörű. Hát, hölgyeim, uraim, vasútrajongók,
Én ennek a vonatnak a képében búcsúzok önöktől. Köszönöm szépen, hogy velem tartottak. A következő videóban találkozunk. Szép napot kívánok!